Ali Baba és a 40 rabló. Második rész. Már fenn is vagy? Hogy van a mese folytatása, nagypapa? Megtalálták a követet? Ja, igen, a követ. Ha megengeded, előbb főzök egy Már teát. kész a tea. Téged is elkaptak az őrök. Megkínoztak, de te nem mondtál semmit, ugye? Majdnem így volt, kicsim. Az őrök körbevették a házat. A nagyanyád kétségbe esett. Én meg próbáltam mindenkit megnyugtatni. Kék szemek! A kékszemű szörny! Ő az! Itt nálunk! Minek hoztad ide? Nem hoztam, a lábunk elé zuhant. Várjatok! Ismerem ezt az embert. Nagy Károly császár követe. Beleesett a festékes kádba, a rablók nőnek nézték, és ez mentette meg az életét. Bulburból jött gyalog Bagdadba. Miért keresik a vezír emberei, ha nem is bandita? Csak annyi biztos, hogy puskaporos hordon ülünk, meg kell tőle szabadulnunk. De hiszen jó ember, békés szándékkal érkezett. A vezír parancsára kinyitni! Ó, Úrja, Jászmin, bírjátok őket türelemre, elbújtatjuk a kamrába. Csavarjuk bele. Apám szőnyege. Mi? Az apád szőnyege? A 16. születésnapomra kaptam. Segíts már! Varázsszőnyeg. Ki az apád? Egy varázsló. Almiradzsán. Almiradzsán. Megváltoztatod a világot. Ő volt az apád? Igen. Kinyitni, vagy betörjük az ajtót? Pillanat, keressük a kulcsot! Az idegen miatt nem lehet az ember elég óvatos. Kinyitni! Mit csináljunk, Ali? Kinyitni! Ha bemennek a raktárba, mindannyian forróolajban végezzük. Nyugalom, Ali, nehogy szívrohamot kap nekem. Már nem. Jó. Igen? Te vagy Kassim baba? Nem, én Ali vagyok, az öccse. Ha szegény Okássimot keresik, már a temetőbe költözött. Egyszerűen visszafordulnak a Szökőkút után, rögtön balra, aztán Jó meg kalifánk parancsára. Lefoglaljuk az összes kelmét, amiből egyenruha készül a katonáinknak, mivel 2 nap múlva háborúba indulnak. Hol a raktár? A raktár? Majd mi kiszállítjuk. 2 nap alatt nem öltöztetik fel a hadsereget. 5000 rabszolga vár tűvel a kezében. Hol a raktár? Igen, jöjjenek erre, uraim. Azt is vitt. Nem, azt ne. Segíts már! Na nem, azt a vevőink rendelték. Az is jó lesz. Meg ez is. Házunknak kiváló a hírneve. Nem elegáns, amit tesznek. Hé, várjanak! Azokat már kifizették a vevők. Esküvőre, függönyre, pufra. Látta ennek az anyagnak a színét? Rózsaszín, narancssárga, ez nem katonás. Hát, ha segítünk a hazán. Tényleg, hogy rendezzük a számlát? És hol van a követ? Sliman? Morgian? Hová tűnhettek? Honnan van a varázserőd? Örököltem. A lényeg, hogy sikerült. Itt biztonságban van a követ. Ő lehet, de én nem. Biztos, hogy értesz a repülőszőnyegekhez? Áliátáz! Lassan, Morgián, nézd meg a használati utasítást. Nem olyan régen kaptam, még nem tudom olyan jól irányítani, de nem lesz baj. Ha te mondod... Mindenhol megnéztük. Sehol senki. Hát el nem repülhettek. Ez meg mi volt? Hogy jöttetek be? Hát fentről. Ez egy repülőszőnyeg. Repülőszőnyeg? Repülőszőnyeg már pedig nincs, nem láttam soha. Én igen, kiskoromban láttam egyszer egy damaszkuszi piacon. Miből van? Angyalhajból. Az a legjobb minőség.
Boszorkányság. Nem, Ali, csak varázslat. Csoda történt! Csoda történt! Csoda történt! Csoda történt! Nincs jobban. Nem fordulhatunk Youssefhez, mert képes feljelenteni. Adj neki abból a vitaminból. Vitamin? Miféle vitamin? De semmi, csak kicsit rossz kedvem volt Kasim halála miatt. Be is adom neki. 2-3 cseppnél, ne többet, nagyon drága. Bízz csak rám. Jászmin, hoz neki a piacról valami finomságot. Szólj Morgiánnak, nem vagyok a rabszolgád. Én itt azt csinálok, amit akarok. Nekem is az otthonom. Én Ali felesége vagyok. Az első, és nem az egyetlen. Jó, majd én elmegyek, gyere, Slimán. Morgián! A próféta mondta, adj és gazdag leszel. Fogd ezt a csizmát, koldus. Köszönöm, jó uram. Jóságod előtt nyíljon ki a paradicsom kapuja. Itt a ruhám is. De hisz ez véres. La Hamdoria Melle Rangur Wastabdel Wajir Nagyon büszke vagyok arra, amit tettünk, apám. Ha ez így megy tovább, már nem sokáig leszünk együtt. Miért mondod ezt? Rejtegetünk valakit, akit az egész város keres, és 39 rablót úsztattunk lefolyón. Bosszút álltam a családomért. Igen, megértem, de a vezérük még él, újra el fog jönni, és akkor nem ússzuk meg szárazon. Ő nem tehet semmiről. Te mentél a barlangjukba. Jó van, na, töltsért ne adjak. Rosszul állunk, nagyon rosszul. Mégis mi történt? Nem láttam Na semmit. hát a nyílt utcán. De valaki Fényes látta? nappal. Mi volt ez az egész? Borzasztó. Ezt nem tudom. Hogy történhetett? Micsoda Ő szörnyű. az, eltaláltam. Megölnek valakit a nyílt utcán, és te nevetsz. Nem, csak az érzelmek. Ideges vagyok. Felment a láza. Adj egy tiszta dzsellabát, Jászmin. Lennél olyan jó, hogy adsz egy tiszta dzsellabát, Jászmin, kérlek szépen? Ha szépen kérik. Jaj, hogy szenved szegény mártír. Jászmin, gyere csak! Nézd! Még hogy öregasszonynak nézték.
talpig férfi. A legkevesebb, amit mondhatunk. Mi történt? Mit nevettek? Mit csináltatok vele? Átöltöztetjük, izzad, mint egy ló. Inkább, mint egy szamár. Vadretro. Gyötri a fájdalom és a láz. Nem hatott a vitaminot. Pedig a fél fiolát beadtam. Fél fiolát? Azt mondtam, 2 cseppet. Meg fogjátok ölni. Vitamintól még nem halt meg senki. Jászmin, vitamin sosem vitt még le, lázad. Jó, elmegyek Jusszefért. Máshogy nem megy. Bolondok vagytok, félbolondok. Mandragóra illat van. Mit adtatok neki? Ezt. Paprika, gyömbér, mandragóra. Apám a csődörének adott ilyet. Ezzel 10 kancát fedeztetett egy nap alatt. 10 kancát? Ali! Igen, kívánlak. Óvatosan, de rég idegen, majd elmúlik. Nem miattam van. A varázsszer. Kívánlak. Igen, nem. Szegénykém. Jusszef! Az unokaöcsém Abdul nálunk járt, és narancsvirágnak hitte a szíverősítődet. Majdnem a fiola felét kihitta. Gyorsan kellene valami ellenszer. Az egyetlen, amit tudok, a nők. Máskülönben 5 napig 3 lábon fog járni. 5 napig? Addig elmegy. Ali! Mondd csak, megismerted? Kit? Jaját, a vezírt. Az előbb ment el. A vezír? Mit keresett nálad? Ali, most, hogy egy életre egyesítjük családjainkat, mivel a gyermekeink egybekelnek, rád bízhatok egy titkot. Jaj, nem kedvelem a titkokat. A vezír meg akarja buktatni a kalifát. Ez nem titok. Minden vezír a kalifa helyére átsingózik. Igen, de Jajának ördögi terve van. Egy rablóbandával megölette a kalifa nyugatra küldött követeit. Egy rablóbanda? De egy tanú kicsúszott a kezük közül. Egy tanú? Igen. Nagy Károly császár egyik követe a föld másik feléről. Elkapjuk, órák kérdése. Órák kérdése. Meg lesz, kék szeme van, gyerekjáték lesz megtalálni. Igen, képzelem. Akárhogy is. A vezír elhitette a kalifával, hogy Nagy Károly fejeztette le a követeit, pedig valójában én pácoltam sokban a fejeket. Te ezt tetted? Még nincs vége. A kalifa mindebben hadüzenetet látott. Hadaink már nyugat felé készülnek. Ezt tudom, kirámolták az egész raktáramat. Tényleg szólhatnál a vezírnek, hogy fizessék is ki. Mit számít a pénz? Mi leszünk a világ urai. Dicsőség az új keletnek. Szóval már nem tetszem? Tessék? Egy hegyet megemelnél azzal, ami ebben van. De hát ti adtátok be a követnek. A követnek, az bírja a terhelést. Hallgass, Jászmin, itt mások is Na, vannak. és hadd tudják, hogy már csak varázsszerrel tudsz szerelmeskedni a feleségeddel. Hallgass! Bocsánat, a feleségeiddel, mert neki 2 van. Hagyd abba! Minek 2, ha túl öreg vagy hozzá? Ne, itt Jászmin. Te tudtad? Valami követ van Kassim babánál. Azt mondod, követ? Igen. Kassim? Igen. De hát Kassim meghalt. Meghalt. Állítólag valami követ van Kassim babánál. Kassim babánál? Követ van Kassimnál. Követ Kassimnál. Követ Kassimnál. Követ Kassimnál. Kassimnál követ. A kalifa egy ifjú szűz karjaiban fog kimúlni, aki fekete. Onyx kősast hord a nyakában. Ki az? Én vagyok. Ki vagy te? Én vagyok az anyám. Mi? A fiam? A varázsvized jó szolgálatot tesz. Jól alakul a bosszúm.
De addig is, anyám, az a hír járja, hogy Nagy Károly követe a városban bujkál. Kicsim. Kicsim. Ha kitudódik, hogy nálunk van a követ, mindannyian halottak vagyunk. Mindannyian halottak! Te leszel az első? Elmegyek a kalifához, és elmondom a cselszövést. Ott voltam, mindent láttam. Soha. Ott fog a háremében. Slimánnak igaza van. A legjobb, ha szépen csendben maradunk, és nem mondunk senkinek semmit. Világos, asszonyok? Miért mi? Ha belegondolok, hogy ez a mocskos Youssef sóba tette a követek fejét, és te azt akartad, hogy vegyem el a lányát, az is lehet, hogy segített neki. Bizonyíték nélkül vádolsz, és egyébként se hergeljük Youssefet. A család biztonsága érdekében elveszed Fúziát, aztán elveszed azt, aki tetszik. Hol itt a probléma? Mint az apád. Jó példa. Spiritus Sanctus. Szabadíts meg, Uram, a bennem lakozó démontól. Na, jobban van. Remekül néz ki. Hihetetlen, hogy milyen gyorsan helyrejött. Maga a szent ember. Nem is tudom, hogyan köszönjem meg. Semmiség, csak egy kis hőgutát kapott. Nem. A halál torkában voltam. Úgy éreztem, mintha a levegőbe emelkedett volna a testem, és... A nagy meleg. Nem játék a meleg errefelé. Sétálgasson szépen az árnyékban, frissítse fel a vérkeringését. Na, álljon fel! Segítsetek már! Igen, igaza van. Küldetésem van. Látnom kell a kalifát. Igen, tudom, csak időkérdése. Uria, Jászmin, készítsetek vacsorát, megmutatom az utat, nincs messze. Jöjjön már, jöjjön! Forog velem a világ. Gyenge vagyok. Adj erőt, Uram. Ali, még pihenésre van szüksége. Igen, még legalább 5 nap. 5 nap? Egy ilyen erős fickónak? 1 óra múlva talpon lesz, Nem küldheted ki az utcára, az életét kockáztatja! Szegényt azonnal megölnék. Ezt megmondom neki, nem megy el. Ali! Végre egyszer egyetértetek valamiben. Ha meghal, nem hagy nyugodni a lelki furdalás. Szörnyű rémálmaid lesz. Veretékes homlokkal, kiszáradt szájjal és összeszorult szívvel ébrednél. Mint egy bűnöző. Aha, szóval összeesküvés. Van itt valaki? Nem tudom elkapni. Vigyázz, Slimán! Túl magasan van a guriga. Na? Vigyázz! Jól vagy? Igen. Nevess a bajodon, és rád mosolyog az élet. Abdul al-Mavas, Alexandriából. Slimán vagyok. Bagdadból szolgálatára. Alexandria? Állítólag csodaszép. Igazi ékszer, de nekem jobban tetszik Bagdadban tölteni utolsó napjaimat. Szeretném kidíszíteni a házat, amit vettem. Válasszon, ami csak tetszik. Ó, mennyi szépség. Nem is tudok választani. Mutasd a legszebb sejmeket. Honnan ismerhetnénk az ízlését? Ha valaki így gyönyörű, csak jó ízlése lehet. 7 tengeren hajóztam már. 3 kincset találtam, 1000 veszéllyel néztem szembe, és majdnem ugyanennyi szeretőm volt. De minden gazdagságomat odaadnám, ha csak egy napra enyém lehetne a korod és az elragadó feleséged. Sajnos nem a feleségem. Apám egy másik nőt nézett ki. Mély önhittség szembeszállni a szerelemmel. Mutasd azt a sejmet, Slimán. Már is. Ja. Csodálatos selyembrokát Delfolyból. Ritka és kiváló minőségű áru. Nagyon jó választás. Árengedményt is kap, ha beszél az apámmal. Én? Megmondhatná, hogy Morgián nélkül az életem kiszáradt kút. Maga bölcs, meg fogja hallgatni. Elmenjek hozzátok? Legyen szíves. Elintézem, hogy találkozzanak. Az én koromban már csak hírnöke lehetek a szerelemnek. Mondd, hogy mikor, s én ott leszek. Na? Hű, de csinos ez a ruha. Csak egy kis egyszerű darab. Még gyászolok, Jászmin.
Igen, látom. Tessék, vidd be a vendégünknek. Ez a szomorú történet. Most már mindent tud. Minden áron el kell kerülni a háborút. Muszáj beszélnem a kalifával. A lehető leggyorsabban. Kölcsön adok egy szamarat. Valami annyira aggaszt. A támadás során a rablók elvitték a keresztet. Tessék. Ha kér valamit, csak szóljon. Nagyon kedves, köszönöm. A bátyám özvegye. Nálunk ennél komorabb a gyász. Általában nálunk is. Néhány nap múlva elveszem. Mit is mondott? A kereszt. Károly keresztje a kalifának küldte a saját személyes keresztjét. Smaragddal és rubintal ékesített, igen nagy értékű tárgy. Smaragd és rubint? Ahogy mondja. Nem mehetek üres kézzel a kalifához. Még azt hiszi, szegény és könnyen leigázható nép vagyunk. Jaj nem, a kalifa egyáltalán nem ilyen. A császár és Isten előtt vállalkoztam e küldetésre. Meg kell találnom a keresztet. Finom ez a leves. Kiválóan van fűszerezve. Smaragd és rubint. Te meg mit csinálsz? Látod, elmegyek. Miért nem vagy velünk boldog? De. Mi történt Morgián? Félek, hogy Slimán miattam nem veszi el Fúziát. Nem akarom veszélybe sodorni a családotokat. Olyan jók voltatok hozzám. Akkor menj. De vele menj. Az első pillanattól érzem, hogy egymásnak vagytok teremtve. Ne tégy úgy, mint én. Ne áldozd fel a szerelmet egy érdekházasságért. Az igaz szerelem ritka. Nem szabad elrontani. És te boldog leszel Alival? Slimán nem veszi el Fúziát, én meg nem megyek hozzá Alihoz. De hát az imám kérte. Az imám nem ért a nőkhöz. Ali és Jászmin szeretik egymást. Nem hiányzom én oda. Főleg Jászminnak. Egyedül maradsz. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen. Megszállt az ördög. Megszállt az ördög. A kereszt, madárka! A kereszt! Madárka, a kereszt! Madárka! Mindent átkutattunk, nem találtunk semmit. A kereszt! Jászmin, hallgattasd el ezt a hülye madarat! Hülye! Uria, próbálj visszaemlékezni. Kasim semmit nem vitt vissza a barlangba. Valahol itt rejtette el azt a keresztet. A kereszt! Honnan tudjam? Nem beszélgetett, nem szólt hozzám. Évek óta hozzám se nyúlt. Kérlek, nem ez a megfelelő pillanat. Ah? A kereszt! A kereszt! A kereszt! A kereszt! Megeszem ezt a madarat, megeszem! Megeszem a keresztet! Ali! Ali, gyere gyorsan! Mi az? Ez a Kasim mindenkinek túljár az eszén? Köszönöm, te madár. A kereszt, Kasim! Visszaadom neki. Megmint nem. Ellopták tőle, aztán nálunk előkerül. Azt hiszi, tolvajok vagyunk. Akkor mondjál neki mindent. Na, majd elmesélem a barlangot, elmondja a kalifának, az meg megkínos, hogy beszéljek. Ezt akarjátok? Hogy legyen? Úgy adjuk vissza, hogy nem mi adjuk. Ébresztő!
Jól aludt? Nagyon melegen volt. Tökéletes. Nézze csak ezt a lámpást. Varázslámpás. Igen, igen. Egy öreg tuareg adta még a dédapámnak, aki pedig, na mindegy. Meg kell dörzsölni, és kívánni valamit. Vissza fogja szerezni a keresztjét? Én nem hiszek a boszorkányságban. Boszorkányság? Nincs ebben semmi boszorkányság. Ez itt a Kelet-Szerafin, a mesék és a varázslatok birodalma. Az igaz. Úgy érzem, hogy megszállt a démon. A test démona. Teljességgel normális. A fűszerek, a napsütés, így hat az idegenekre. Na, visszaszerzi azt a keresztet, vagy sem? Majd a jó Isten az utamba ejti. Igen, bizonyára, de azért tegyünk egy próbát, menjünk ki. A szellemeknek tágas térre van szükségük, na jöjjön. Jó szellemek! Ég és föld lámpása, hozd ide a gazdádnak Nagy Károly császár szent keresztjét. Szőnyeg, repülj Alihoz. Nem hiszek benne, ez lehetetlen. Ne! Jó szellemek! Fog gyorsan, mielőtt visszaviszi. Igen, először mindenkire nagy hatással van. Ez csoda történt. Nem, mi varázslatnak hívjuk. Megyek. Holnap megyek is. Jó korán indulj. Ha az a követ eljut a kalifához, a fejünk azonnal a porba húz, Zubayda. A magad nevében beszélj. Mi? Már is elárulsz? Nem. Csak engem megköveznek. Így jobb. Mustafa! Mustafa! Még mindig a vezírem akarsz lenni, ha kalifa leszek? Ezt ígérted. Biztos forrásból tudjuk, hogy a követ a városban van. Minden kő alá nézzetek be. Ha kell, kínozzatok meg mindenkit, de hozzátok ide! És végezz azokkal, akik befogadták. Holnap indul. Tudom. Vidd be neki. Búcsúzzatok el. A levese. Köszönöm. A kedvességed nagyon fog hiányozni, Úria. Imádkozni fogok, érted? Úria? Igen? Úti naplót írok. A mesék országában vagyok, de nem ismerek egy mesét sem. Hogy? Nem ismered Scheherazade meséjét? Nem, ki ő? Scheherazade? 1000-szer mesélt a királynak, hogy mentse az életét. Érdekes. Meséld el, kérlek, amíg elköltem a vacsorámat. Sas vagyok! Halkabban! Senki sem hal minket! Szabadok vagyunk! Szabadok!
Hagyd abba, Slimán, nem illik. Néhány nap múlva megnősülsz. Ez igaz. Inkább elmegyek. Szeretlek, nem lennék ott az esküvőn. Pedig ott leszel. Téged veszlek feleségül. Apám ellenében, az egész világ ellenében te leszel a feleségem. Scheherazádé minden este leült a királya mellé. Körüllegte a kelet illata, mely elbódítja az érzékeket és elaltatja az értelmet. És aztán mit csinált? Nézte a királyát. Ennyi? Tüzes tekintetében. Ott volt a világ minden ígérete. Aztán folytatta a mesét, melynek sosem volt vége. Igazság szerint szerelmeskedtek is. Minden este? Szegény. Messzire ment, hogy mentse a herceg életét? 1001 éjjel át. Istenem. Szerintem élvezte. Igen? Igen. Hát persze. Van ennél rosszabb is. Ali! Ali! Nem azzal. A gazdagok fiatal nőt vesznek el. Köztudott. Csak mese. Kassim is így tett. El fogsz dobni. Uriát fogod választani. Ne fecseg már össze-vissza. Hogy élhetnék nélküled? Te vagy a feleségem. Hallottad? A madár volt, nem? Nézd meg! Jól vagy, te madár? Igen! Na ne! Várjon, megtudom! Kifelé! Az én hibám. Én tehetek róla. Meg tudom magyarázni. Nincs mit magyarázni, tudom mi ez. Amióta itt vagyok, megszállta valami a testemet. Hozzon egy ördögűzőt, könyörgök! Ördögűzőt? Ugyan minek? Le kell vágni a beteg testrészt! Azt már nem. Mi folyik itt? Én befogadom, ő meg megerőszakolja Uriát. Nem. Nem erőszakoltam meg Senkit. Én mentem be hozzá. Mi? Egy hét múlva elveszek, és már is megcsalsz? Hát ez az. Nincs is férjnél. Azt csinál, amit akar. Jászmin, menj vissza a szobádba. Féltékeny vagy. Szereted. Ez az igazság. Mi? Dehogy is. Azért veszem el, mert muszáj. Szóval kínos kötelesség. Felmentelek alóla. Ezek meg hol voltak? Még ébren vagytok? Ünneplünk, vagy mi? Nem igazán. És megtiltom, hogy felszállj arra a szőnyegre. Nem kell aggódni, óvatosak voltunk. Felismerem, a keresztes szőnyeg. Képzelőz, csak egy repülőszőnyeg. És téged is felismerlek. Bulburoázis, Morgiana Almiradzsan varázsló lánya, ha? Visszajött a memóriája? Ti meg hol voltatok? Szeretnék bejelenteni egy nagy hírt. Nem most, Slimán. Összeházasodunk. Bravo. Uria, ne tetézd. Slimán, azt hiszem világosan megmondtam, menj a szobádba. Nem, apám. A Bessinában kelünk egybe. A Bessinában? 3 óra repülőszőnyegen. Mondd azt, hogy meghaltam. Slimán. Sajnálom. Mit képzelsz, hogy térden állva fogok könyörögni? Hagyod elmenni a fiadat. Én is jövök veletek, gyerekek! Nyugalom. Egy kis keresztényi könyörülettel... Jó, te meg szállt pöcörő! Fogd a kereszted és futás, hess innen! Ha így állunk, akkor én is Szerafinnal megyek. Mi folyik ebben a házban? Mit követtem én el? Magadra maradsz, majd a papagáj beszélget veled. Pöcörő! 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 Minden házat átkutatni! Kerítsétek elő azt az idegent!
Élve vagy halva! József? Ali, bocsáss meg, hogy ilyen korán zavarlak, de súlyos a helyzet. Miért? Fúzia meggondolta magát? Dehogy, nyugodj meg, csak arra vár. Nem, minden férfira szükség van, hogy elkapjuk a kékszemű idegent, aki itt bujkál. Gyere! Miért pont én? De Ali, te is velünk vagy, nem? Igen, hogy ne. Jó, menj előre, átöltözöm. Átadsz a vezérednek. A sötét és rothadt léleknek, ugye? Te sem vagy különb. Ali. És én még azt hittem, jobb vagy Kasimnál. Rohadt! Meséljétek el áldozatom történetét. Talán átjut a tengereken, és szenté avatnak. Szenté? Arról lecsúsztál? Ali! Jó, elbújtatlak, de csak átmenetileg. Gyere velem. Bújj el a szénában, sosem lehet tudni. Ha elkapnak, soha nem láttál, nem ismerjük egymást. Nem, a szénától... Tüsszögök. Jászmin a ruhámat. Tessék. Köszönöm, Ali. A szívedre hallgattál, Ha köszönöm. visszajöttem, kidobom. A vezír parancsára kinyitni! József? Ali, bemutatom Mustafát. Jövendő vezírünk. Gratulálok. Már ismerjük egymást, tetszettek a kalifának a kelmék? Átkutatni a házat. Na de Mustafa, ő barát. Gyerünk. Rajta, mozgás! Hassan, az emelet. Menjetek velük. Barát, Gyere! barát. Családtag. A gyermekénk egybe kelnek. Nem mondták? Igen. Legyen üdvözölve, megkínálhatom valamivel. Egy kis teját, pár finom falatot, amíg az emberei dolgoznak. Megboldogult férjem nagyon kedvelte. Rohadt vezír! Ó, madárka. Mit mondott? Semmit. Nem tud beszélni. Soha nem is tudott. Itt semmi. Itt semmi. Ez itt kérem az istálló. Lovakkal, szamarakkal, vannak tyúkok is, olyan rendes istálló. Jöjjön, adok egy szép sejmet a kedves feleségének. 8 nejem van. 8? Hol vagyok én ettől? A szénakazlat! A házban senki, a bolt is üres. Jöhet a szomszédház. Mondtam, hogy felesleges. Ő is velünk van. Én is jövök. Remélem elkapjuk azt a kutyát. Gyorsan! Szerafin! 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 Megint elrepült volna. Életben van. Szállj ki már, gusztustalan, ebben főzni szoktunk. Minél hamarabb beszélek a kalifával, annál hamarabb szabadultok tőlem. Csak egy módon figyelmeztethetjük az összeesküvésre a kalifát. Hogyan? Ha egyenesen a hárembe megyünk. Te pont a hárembe való vagy. De nagyapa, azt hittem, a hárembe lehetetlen bejutni. A babák nem ismernek lehetetlen. És te hogy csináltad? Nagyon furfangosan. Bár igazság szerint a sors is besegített. A megtestesült szépség. 1000 dinárt kérek, a kalifa a 3-szorosát is megadná 1000 érte. dinár? Kleopátra sem érne annyit. És visszaveszem a szamaramat. Nézd, öreg, ki van itt? Itt az asszonykád.
Na? Morgián! Gyere ide! Nem hazudta a valóságos gyémánt. Remélem szűz. A hegyekben nevelkedett a 4 nővérével, az anyja bízta rám. Szívesen megtartanám, de nem bírom a költségeket. 1000 dinár és a szamár ingyen van. Hozd a holmidat, elkísérem, kisé vadóc. Vétkeztem, uram. De maradj mellettem. Adj erőt, hogy véghez vigyem a küldetésemet. Még ha sötét erőkkel is kell lepaktálnom. Ámen. Húzódj össze. Egy kis szerencsével nem veszi észre. Nem találtunk senkit, nagyvezír. Valahol pedig lennie kell. Menjetek a Vazrai dombra. Onnan látjátok, ki megy városból. Tudja, hogy keressük. Előbb-utóbb megpróbál megszökni. Hová ilyen sebesen? Ezt az ifjú szüzet viszem a hárembe. Megvárakoztatod a kalifát? Ne tedd tönkre az árut, a megtestesült szépség. Valóban bűbájos. Nagyon fog tetszeni a kalifának. Ki vagy te? Tudod jól, ki ez? A ti házatokat is átkutattuk. Rosszul. Felismerem. Az előbb vettem. De nem is ezt a lányt, vagyis ezt a férfit. Nem is ismerem. Ő nem tehet róla. Ne tegye! Gyújtsatok tüzet és izzítsátok fel a kardomat. Elbeszélgetek a kisasszonnyal. Szedjétek ki! Ég és földlámpása, ments meg! Ments meg! Váljanak homokszemekké! Váljanak homokszemekké! Váljanak már homokszemekké! Váljanak már homokszemekké!
Csókolóztak a szemem láttára. Apám! Ne sírj, kislányom. Akkor is férjhez adlak. Gyere velem. Elmegyünk Alihoz. Megígérte neki, hogy akkor is elveszi, ha az apja nem egyezik bele. Na, azt majd meglátjuk. Mozogj már. Semmi értelme, apám. Istenem, ő az. Na csak, Slimán, pont jókor, hozzád jöttem. Most rohannom kell, de délután bent leszek a boltban. Üdvözletem Fúziának! Üdvözletem Fúziának. Észre sem vesz. Ne csinálj jelenetet! A rabszolgája. A rabszolgáját szereti. Rabszolga? Igazad van, lányom. Csak egy rabszolga. Gazdát kell cserélnie, és kész. Fiacskám, akarsz keresni egy dínárt? Igen, uram. Szlimán nagy megrendelést kapott egy bizonyos Abdul... Igen, Almavasztól. Most készítem össze. 1500 dinár. 1500 dinár. Jól kezdődik a nap. Még hogy jól. Szerafin talán már nem is él. Mit szeretnél, kisember? Ki az a Morgián? Slimán délben vár. Ugyanott, ahol tegnap este. Gyere vissza délután, kap süteményt. Igen, hölgyem. Mit akart? Nem tudom, nem értettem. Mennyit mondtál? A szerelem virága. A kalifa 3000-et is megadna érte, plusz elnyered a kegyeit. Teszek a kegyeire, nem sokára már nem lesz. A lány délben a folyónál lesz, csak fel kell venned. Ki volt az a kisfiú? Milyen kisfiú? Akivel üzentél, hol találkozzunk? Én üzentem. Kerestelek, és gondoltam, itt leszel. Mi? Fuss, Morgián! Fuss! Morgián! Morgián! Morgián, ne! Slimán! Slimán! Ilyen repülőszőnyeg, és már ebédelni se jönnek haza. A te hibád. Talán örökre elrepültek Abyssiniába. Még nem. A szőnyeg itt van. Lám csak. Ez nem szálloda! Apám! Slimán! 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 Meg kell találnom. Előbb inkább szedd össze magad. Mit kerestetek ott kettesben? Mondd meg neki. Ilyen szóval Yusef, hogy is mondjam, Morgián és Slimán, hogy is mondjam... Szeretik egymást, ez egyértelmű. Igen, így van. A fiam nem veszi el a lányodat. Micsoda? Hol van Morgián? Süteményt ígért nekem. Ki? Nem te kis béka? Várj. Kapsz süteményt, csak előbb mondd meg szépen, ki küldött Morgiánhoz. Az a vén szakállas ott. Hazudós! Nyugalom, Yusef. Uria, Jászmin, vigyétek a fiút a konyhába, hadd egyen sütit. Miért tetted ezt, Yusef?
Csak nem hiszed, hogy én... Honnan tudtad, hogy Slimán és Morgián a folyóparton volt? Senki nem mondta. A fiad megalázott minket. Jóvá kell tennie, te pedig tartsd a szabad. Hol van Morgián? Elfelejtetted azt a szutykost. Elveszed szépen Fuziát, vagy... Beszélsz, vagy kitekerem a nyakadat! Úton van a hárem felé! Nem. Szegény Ali. Itt én keverem a kártyákat. Egy szavamba kerül, és elhitettem a vezírrel, hogy ellenség vagy. Mentsd meg a családod. Házasítsd meg a fiad. És a jó oldalra állj. Már odaállt. Nem kellett volna. Apám, a palotába kell menni. Jaj. Mit keresek ezen a szőnyegen? Mit meg nem teszek még? Jaj. Nyánnyila, tehetetlen banda. Majd én megtalálom azt a nyomorult idegent. Megigézték őket. De ki? Várj! Megvan, látom. Dor, for, jamma, altor. Szörnyű, hogy nem értesz semmit. Almiradzsán varázsló sasként született újjá, és védi a követet. Átkozd el! Csinálj valamit! Almiradzsán túl erős. Nem tehetünk semmit az idegen ellen. Még napnyugta előtt itt lesz, te idióta. Akkor mit csináljunk? Végezz a kalifával, mielőtt még a követ beszélni tud vele. Én? A kalifa személyes gyűjteményéből vettem el. Körbe van véve őrökkel, kivéve az ágyában. Most komolyan, ez inkább női munka. Nagyvezír, bocsásson meg, de vettem egy szüzet a hárembe. Tedd az ujjak közé, és hagyj békén. Igen, de megelőlegeztem az árát, és valóságos tündér. Fizest ki. Majd én felkészítem. Vidd a lakosztályomba. A proféták könyve szerint a kalifa egy ifjú szűz kezétől vészel, aki fekete ónix kősast hord a nyakában. Mondtam én, hogy ez nőnek való feladat. Jó, szólok a kalifának, hogy vár rá egy ingyencfalat. Dicsőség az új keletnek. Ki leveszi nyakáról a láncot, elveszejti a nagy varázsló erejét, aki nem más, mint az ifjú szűzleány apja. Jövök, aranyom. A kalifa asszonnyá tesz téged. Én már másé vagyok. Senki sem nyúlhat hozzám. Vadmacska? Jól van. A kalifa imádja, ha ellenkeznek. Csinosabbnak kell lenned. Levesszük ezt a műtyűrt. Hozzá ne érjen, vénboszorka! Én viszont nem bírom, ha ellenkeznek. Mi történt? A mocskos kutya. Ali? Ali? Mit csinálsz te itt? Megszöktem az őrök elől. És te? A szőnyeg.
Szőnyegbaleset. Jó, hogy itt vagy, na gyere! Gyere, szállj fel! Hová megyünk? A hárembe. Elrabolták Morgiát, ki kell szabadítani. Kiszabadítani? Előbb beszélnem kell a kalifával. Kis szerencsével együtt lesznek. Szállj csak fel! Gyere már! Jalla, jalla! Jahabisat! De csak lassan, jó? Jó. Jalla, jalla! Jahabisat! Repülj! Indulj! Nehezek vagyunk, én gyalog megyek. Szállj vissza! Jalla, jalla! Jahabisat! No, szőnyeg, drága szőnyeg. Jalla, jalla! Jahabisat! Ali Baba! Segíthetek, Ali Baba? Ismétlen, Mustafa, csak sivatagi rózsát kerestem, hogy kicsinosítsam a boltot, nem ismerem ezt az embert! Péter is megtagadta Jézust kakas szóra. Fütyülök Péterre, a kakasra és a tyúkra! Nézd, nálam van a lámpás. Értem, ne zavartasd magad, mit emeltél még el? Ugyan már, Ali, Isten vezette a kezemet. És Uria? Nála ki vezette a kezedet? Mi is ez a te vallásod? Nyugodj meg, kívánok valamit a lámpástól, és megmenekülünk. Ég lámpása, ég és föld lámpása. Varázsolj, szegény tudatlan, segíts inkább kinyitni az ajtót. Nem már! És a kereszt, te is ott voltál. Nem álmodtam, varázslámpás. Au! Vaszak bádog lámpás! Művelsz? Ez az egyetlen esélyünk. Ez a bádog micsoda? Nincs varázs ereje. Nekünk annyi, érted? Mi ez a lárma? De egy gyökér vagy. Elbarmoltad a lámpásomat. Az Úr nem hagyott el bennünket, halleluja. Te meg ki a fene vagy? Kív, a lámpás szelleme. Úgy látom, nagy szaharban vagytok. Igen, szükségünk lenne. Nem, én láttam meg elsőnek, én vagyok a gazdája. Segíts kijutni! Csiga vércimbora, még tanuló vagyok. Jól van, 3 kívánságod lehet, de semmi gyökérség. Gyökérség? Egy dzsinn! Egy dzsinnel vannak! Első kívánság, csináld ki őket most! De fura szaga van ennek a füstnek. Egyenesen Jeruzsálemből van, kérsz? Erre most nincs idő, segíts kijutni innen! Mindenit, de fel vagytok pörögve. Tudok az összeesküvésről, a háborúról, mindenről. Mindent elmondok a kalifának. Ostoba. Ezzel a nyaklánccal enyém lett apád hatalma. Sérthetetlen vagyok. Almiracsán fehér mágiája beteljesíti a jóslatot. Nem térhetsz ki a sorsod elől. Megölöd a férfit, aki meg akar érinteni. Megölöd. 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 Ismételd. Megölöm, aki meg akar érinteni. Megölöm, aki meg akar érinteni.
Bemész a palotába, megkeresed a kalifát, és elmondasz mindent. Nem utasíthat vissza semmit. Követeld, hogy engedjék el Morgiánt. Mindenki engem keres. Egy métert sem tudok megtenni a palotában. Neked kell menned, Ali. Na nem erről volt szó. A sas azt mondta a sivatagban, hogy te mentsd meg a lányát. Szerintem igaza van a követnek. A kapuig sem jut el élve. Téged kikérdezett? Ali, Almirajan azt mondta, megváltoztatod a világot. Csak te mentheted meg Morgiánt, és kerülheted el a háborút a népeink közt. Jó, de azt nem ígérte, hogy élve megúszom. Menj már! Jól van, na! Pontosan mit is mondjak neki? Felség, nem. Ó, fényességes kalifa. Hatalmas kalifa, áruló van a közeledben. Nem, sokkal egyszerűbben. A vezíre áruló. Ó, hatalmas kalifa. Én a nagy vezír vagyok. Ajaj. A kalifát keresed? Épp egy ifjú szűznél van. Most nem zavarhatod. Mit akarsz tőle? Semmit. Pont magát keresem, ugye? József a patikus barátja vagyok. Dicsőség az új keletnek. Üzenetet hoztál? Igen, ez az. Az idegen a városban van. Azt már tudom, de hol? A gőzfürdőben. A fürdőben? Ez jó ötlet. Siettem, hogy a lehető leghamarabb megtudd. Elfogtuk az idegen nagyvezír. A palota körül ólálkodott, kék szeme van. Igen, 2 idegen van, ez az üzenet. 2. Kínozzátok meg. Te pedig itt maradsz. Igen. Kif! Második kívánság, hozd ide a kalifát, ide elém! Hogy te milyen vagy? Csak 5-ben tanuljuk a falon átjutást. Még kezdő vagyok. Pont egy ilyen béna dzsint kifogni, béna! Vigyázz! Ha sértegetsz, máshová megyek gyakorlatra. Jó, akkor be tudsz juttatni a hárembe. Az ajtón? Hányas bugyogót hordasz? Csinos eunuk lennél? Az új rabszolgát keresem. A kedvencek szobájában. Új vagy itt? Igen. Tessék, add ezt oda a lányoknak, a fürdőben vannak. Én most nagyon sietek. Akkor 20 korbácsütés. Jó napot! Hová tehetem a törőközőket? Nézzétek, lányok, új eunuch. Nem, én... Hogy hívnak? Mokrán. Vályos, mozírozd meg, kis Momó. Édes vagy. Honnan jöttél? Bagdadból, de nem, nekem dolgom van. Fú, meleg van. Lazíts a ruházatodon, mint mi. Jaj. Hol a cinkosod? Nem ismerem. Csak a sivatagban találkoztunk össze. Várj, Mustafa. Mesélj inkább Károly hadseregéről, a katonákról, a fegyverekről. Beszélj. Több 100 000 katona. A lovainkon páncél olyan vastag, mint a tányérjaitok. Páncél? És a felszerelés számszeri? Az már a múlté. Amolyan repülő szőnyegeink vannak, csak fából. Nagy madárszárnyakkal. Faszőnyeg. 100 embert is elbír. És robbanó tűzgolyókat köpköd, ami rettegést hoz, amerre csak hull. A profétára mondtam. Elképzelni sem tudom. Egy rajz sokat segítene. Csak kérek tollat, tintát és papírost.
most már tényleg mennem kell. Nem, majd visszajövök. Tiszta téboly ez a hárem. Morgián. Biztos, hogy olyan szép? Nem tudom elhinni. Jajának mindig is rossz volt az ízlése. Ez egy oázis, miből még senki sem ivott. Gyorsan, Morgián, tedd fel a fátylat és menjünk! Mit csinál? Siess már! De hát mit csinálsz? Mi a fele ütött beléd, Morgián? Te megőrültél? Én vagyok az Ali. Mit műveltek veled? Mit csináltak? Hagyd már abba! Ali! De... Őrség! Őrség! Hogy ne! Nem, én csak... Nem, jó, Kalifa, megmagyarázom. Öljék meg mind a kettőt. Nem, összeesküdtek ellenem. Megölni őket! Itt én parancsolok! Milyen összeesküvésről beszélsz? Ki vagy? Ali Baba vagyok, becsületes családapa. De... nem eunuch vagy? Csak percek kérdése. Miszlikbe szaggatunk. Egy férfinak sincs joga a hárembe lépni. Elég volt, Zubaida! Nem jó, Kalifa, vágjad be, amit csak akarsz, de előbb hadd beszéljek. Rendben. A nyelvedet vágjuk ki utolsónak. Beszélj! Köszönöm. A vezéred áruló. Egy ártatlan szent embert kínoz most is. Összeesküvés. Szegény jó kalifám. Hozok erősítést. Menj csak, menj! Folytasd. Szóval... És a tenger alatt járó hajóink a legnagyobb csatahajókat is elsüllyesztik. Eleget tudok, Mustafa. Négyelt fel és égesd el. Várjanak! A vasdarabokat okádó csöveket még nem is látták! Letartóztatni Mustafát és a vezírt. A kalifa parancsa. Nem szeretnélek megbántani, de nem siethetnénk kicsit jobban. Abba hagyni! Igazat mondott az ember. Jája áruló. Minden bevallott. Én mondtam, köszönöm, hölgyem. Nem igaz, nagy kalifa. Ő az, aki... Megölni gyorsan! Hé, minden ember, bármi rossz is, könnyíthet a lelkén, mielőtt meghal. Gyógyj meg mindent, fiam. Ő Serafin, a szerzetes követ. Minden úgy van, ahogy mondtam. Ő az új kelet. Ő találta ki az egészet. Ha meghalok, neki is vesznie kell. Szegény Jájá, szánalmas vagy. Mindig is hűséges és lojális voltam hozzád. Na persze, a fél palotával lefeküdt. A szeretőm volt. Na, ezt nem is tudtam. Hogy merészelsz? Anyajegy van a jobb fenekén. Bizony ez így van. Én már el is felejtettem. Kilesett a fürdőben. Tessék, asszonyom. Nem használtam. De hisz ez az én tőröm. Mikor vetted el? Dicsőség az új keletnek! Morgián, mondd meg Slimánnak. Majd te megmondod. Semmi bajod. De... Visszaszereztem apám erejét. Boszorkányok, ezek ketten megigéztek, nem tehetek semmiről. Hallgass, becstelen sakál! Ugyanolyan állnak vagy, mint ez a kígyó Zubaida! Karóba húzni őket! Jaj, ne. A lehető legjobb ötlet.
Legyen ez Szent Kereszt, a népeink közötti béke és barátság záloga. A nagy kalifa köszöni császárodnak a csodás ajándékot. Tedd a többi közé. Miért is háborúznánk egy ilyen fejlett világgal? Rossz tanácsot kaptál, hatalmas kalifa. Most már tudom, Alibaba, de hála a merszednek és az eszednek elkerültük ezt a szörnyű és felesleges háborút. Szolgálatodra. Van egy remek ötletem. Kinevezlek nagy vezírré. Ezer köszönet, de vár az otthon a családom és a kelmeboltom. De hát gazdag emberré tennélek. Igen, tudom én azt, de nekem fontosabb a boldogság a pénznél. Csodálak téged. Köszönetkép Morgián, a rabszolgád előlép főháremhölgyé. Jaj, nem, komolyan, túl nagy megtiszteltetés, mert... Szerafin. Ja, igen. Kérhetnék valamit, felség? Látatlanban is igen. Engedje szabadon Morgiánt. Igen, de a jóságom is véges. Annak ígértem magam, akit szeretek. Igen. Slimánnak, a fiamnak. És Morgián már nem is... hogy is mondjam csak... megtörtént, na. Parófejű ifjúság. Úgy érted, elkéstem? Egy incifincit. Egy inci? Mély magányos vagyok ezen a trónon. Na jó, se baj. A táncos nőket csak nektek. Ágyő, barátaim. Nektek köszönhetem az életem, a világ pedig a békét. Isten legyen veletek. Most épp jobban örülnék egy lónak, gyalog vagyunk, nem tudnál ki segíteni. És Szerafin repülőszőnyeggel ment haza. Nem, Kenza, a szőnyegek csak keleten repülnek. Miért, nagyapa? Mert szerencsénkre a világ legvarázslatosabb csücskében élünk. És mi lett a 40 rabló banda vezérével? Hadd meséljem tovább. Még hosszú az útunk, tudod? Ali. Jászmin. És Szerafin? Megnyugodhatsz, jól van. A kalifa most ünnepli őt. Minden a legnagyobb rendben. A családod ugyanolyan szép, mint a házad, boldog Alibaba. Minek köszönhetem a becses látogatásodat, jó öreg? Apám, bemutatom Abdullah Mavaszt, Alexandriából. Vevőnk és barátunk, aki azért jött, hogy engedd elvennem Morgiánt. Kár minden szóért. Inkább üljön velünk asztalhoz. Két kancsó bort megittak. Most mi bajod? Te elérted, amit akartál. Az öreg nem osztozott a Són Alival és Slimannal. Lehet, hogy fogyókúrázik? Azt mondta, alexandriai. Igazad van. Ott az a szokás, hogy evés előtt osztoznak a Són. Láttátok volna, milyen képet vágott a kalifa, amikor belépett. Én viszont hidegvérrel elé álltam. Összeesküvés, a vezír a trónjára tör. Folytasd, nagyon érdekes. A kínzókamrában még viccesebb volt. Ha hallottátok volna a vezírt, ahogy Zubajdáról beszélt, a félpalotával lefeküdt, és velem is. Ezt mondta? Ja, Zubajda szörnyeteg egy nőszemély. Annyira ronda, gonosz feje van. És aztán hogy volt tovább? Amint a kalifa megértette, hogy Zubajda is bűnös, karóba húzatta őket. Karóba? Mi más tehetett volna, én súgtam neki. Egye meg a húst, hamar kihűl.
mit műveltél? Ő ölte meg az apámat. A 40 rabló vezére. Kif! Kif! Bújj elő! Kif! Hogy itt mekkora lárma van, lehalkítanád a zenét? A fiam esküvője van. Bocs, hogy felébresztettelek, de ugye 3 kívánságom lehet. Ha jól számolom, 1 még maradt. Mit tudom én, számtamból 2 sem van. Azt akarom, hogy találj férjet Uriának, aki egy csomó gyereket csinál neki. Termékenység és szerelmi igézés, ez a tavalyi tananyag. Csak át kell futnom gyorsan. De ígérem, hamar végzek vele. Szálem alaikum, Ali. Rossz kedved van? Jó lenne, ha apám is itt lehetne. Nagy ember volt az édesapád. Te is nagy ember vagy. Mondjuk úgy szerencsémre volt bátorságom szembenézni bizonyos dolgokkal, amik ugye... Serafin! Serafin! Sok boldogságot kívánok. Köszönjük. Köszönjük. Hazafelé pont útba esett a házad. Gondoltam, beugrom a nagyon hosszú út előtt. Jó estét, Serafin. Jó estét, Úria. Eljött. Itt van. Vigyázz ránk. Miért nem viszed el Uriát is? Csak rád vár. Isten szolgája vagyok, és az is maradok. De egy töketlen ez a dzsing. Készen állok. Hosszú és nehéz utunk lesz. Melletted nem félek. Jó van, na! Amint megérkeztek Károly földjére, összeházasodtak, majd megszülettek az unokatestvéreit, Jean Rashid és Ali Clotaire. Kenza, ma vagy 9 éves. Te vagy az egyetlen unokám. Ideje, hogy beavassalak egy családi titokba. De vigyázz, Kenza, ez tényleg titok. Tudom, hogy a gyerekek nehezen tudnak titkot tartani, mégis, amit látni fogsz, csak a gyerekeidnek árulhatod, de senki másnak. Megígéred? Tudod, hol vagyunk? Igen, a barlangnál. Honnan? Hogy találtad ki? Álmomban láttam. Hogy? Hát, örököltem a mama képességeit.
Szezám! Tárulj! És még a varázsigét is ismered. El kell beszélgetnem az anyukáddal. Nézd, nagyapa! Nagyon szép, kicsim. De az iskolában nem veheted fel. Ne feledd, hogy titok. Meg aztán az igazi gazdagság a szeretet és a nagy lelkűség. A papa szerint sem a pénz a fontos, és szerintem is igaz. Főleg, ha van pénzed. Igen. Jól, menjünk, későre jár. Szezám, zárulj! Szezám, zárulj! Mi a fene van vele? Katasztrófa, nem akar bezáródni? Nem baj, nagyapa, csak pénz nem érdekes. Nem baj, nem baj. Ha nyitva marad, mindenki kibejárkálhat. Na, még egyszer utoljára. Szezám, zárulj! Ah. Majd én, nagyapa. Az ördög papucsára hogy csináltad? Fejben megváltoztattam a varázsigét. Fejben? Mi az, hogy fejben? Mit mondtál a fejedben? Az új varázsigét. Hogy új varázsige? Örülnék, ha az én fejemben is itt lenne az a varázsige. Kenza, válj meg! Kicsim! Legyél aranyos a nagypapával! Nekem elmondhatod? Mi az új varázsige? Kenza, elég legyen, Kenza, légy szíves! Mi az új varázsige? Magyar hangok. Pálfai Péter, Forgács Gábor, Kökényesi Ági, Németh Gábor, Renác Zoltán, Barbinek Péter, Várkonyi Andrea, Kisfalusi Lehel, Molnár Ilona, Madai Gábor, Bodrogi Attila, Kis Erika, Tokai Csaba, Mihályi Győző. Magyar szöveg Szabó Anita. Gyártásvezető Bárány Judit. Rendezőasszisztens Murvai Krisztina és Lang András. Szinkronrendező Mészáros Károly. A szinkront a Filmcafé megbízásából a BTI stúdió készítette.